Helyestől egyből 2 kávét kóstolok, ugyanis a mottójuk az, hogy egy kávé, nem kávé legyen. Én ezt megadom, azért úgy sincs bajom, hogyha egyszerre 2 kávét meg kell inni. És mind a 2 sötét pörkölésű, jaj de jó, imádom. Igazából közepes és sötét pörkölés valahol ott van, hogy nem teljesen sötétre van pörkölve. Az egyik az a Little Italy, olasz, tehát nyilván, hogy ezért is, hogy sötétre van pörkölve. A másik az meg Soho Breakfast. Azt gondolom, akkor ezt egy ilyen reggeli kávénak gondolták, úgy van pörkölve. Úgyhogy ők fognak most sorra jönni. Megfőzöm őket, és aztán jövök is vissza. Figyelnem kell rá, mert már múltkor volt az egyik felvételnél, hogy összekevertem, aztán kezdhettem előről, lefőzhettem újra, mert nem tudtam, hogy melyikben mit töltöttem. Úgyhogy ez biztos, hogy ez a Soho Breakfast, ez pedig biztos, hogy ez a Little Italy. És a Soho Breakfast, tehát a Little Italy az közép-afrikai, közép-amerikai, afrikai, indiai és brazil kávékból van összerakva, tehát ez egy blend, mind a kettő egy blend, de hogy ez, tehát nem csak az van, hogy egy régióból, hanem majdnem, hogy az egész világból válogatták össze, hogy az ilyen legyen. Azt nem akarom megítélni, hogy ez most jó vagy rossz, ők ezt így gondolták, hogy ezt így alkotják meg ezt a kávét, mindjárt majd meglátjuk, hogy ez milyen. El is kezdem. Kellemes csokoládés illata van. Az addig rendben is van. Illatra, amikor őröltem a kávét, nekem úgy már jobban tetszett illatra, mint amikor csak így az acskóba így beleszagoltam, akkor ez a nagyon sötét pörkölésű illat, és az nekem, nincsenek jó élményeim, jó emlékeim arról. De őrlés közben azért már jobb volt. Most is azért egy elég kellemes csokoládés íz jön. Ez egy meglepetés. Ez nagyon kellemes. Van benne keserűség, de ez nekem most tetszik. Ezzel most meglepődtem. Ez kellemes kis krema van rajta, de ez egy nagyon jól iható kis kávé. Igen, tudom ajánlani. Little Italy. Vegyétek, igyátok. A leírásban is az van, hogy ilyen csokolád és mazsolás ízjegyek vannak benne, és hogy ez ugye vissza a gyökerekhez, hogy Olaszország sötét pörkölés, de nekem nem a klasszikus olasz kávék jutnak erről eszembe, hogy iszom, ez egy sokkal kellemesebb, nagyon jól fogyasztható kávé. Az olasz kávékkal én nem vagyok barátságban. Oké, Little Italy a neve, de ez nekem nem egy olasz életérzést hoz, mert az a brutál keserű, szinte ihatatlan kávék az, ami nekem Olaszországról eszembe jut. Ez nem az, ez nagyon finom. Rendben van. Soho Breakfast, az pedig kétfajta blendből volt, kétfajta kávéból van ez a blend.
Ö, India, Közép-Amerika és egy ilyen fűszeresebb, mazsolás, csokoládés ízt mondanak hozzá. Ez egy picit nekem ez csokoládésabb illatra, ez tényleg, mint hogyha egy távla keserű csokoládét szagolnál meg, de azt a jófajta finom keserű csokoládét. Na jó. Ennek kevesebb az illata. De más. Nagyon más. Nagyon más, de mandula. Mandula, azt írták mandula, és érezni a mandulát benne. Ne úgy képzeld el, hogy mint hogyha elrákcsálnál hozzá egy mandulát, de ott van a mandulás ízjegy érezhető benne. Meglepett mind a kettő, rosszabbra számítottam. Ugye már én ezt már unni fogjátok már tőlem, hogy mindig ezt mondom, hogy ez a sötét pörkülésűeket mennyire nem szeretem. Na hát most ez a két kávé, ez pont sikerült, hogy rám cáfoljon, mert ez így önmagába, cukor, tej, minden nélkül nagyon-nagyon jó. Ja, igaz is, majdnem el is felejtettem. A csomagolás. Fantasztikus, imádom. Tehát ezt 100 kilométerről fölismered, hogy ez egy herc kávét iszol. Nem a szokásos fehér zacskós rányomjuk a matricát, aztán jó van, hanem odafigyelnek. Az utolsó apróságra is, minden kis apróságra, a logójuk, hogy szép, ez a szín, ahogy ki van találva, rajta ez a kis papír, amin a neve rajta van, hogy gyönyörű, imádom, nagyon tetszik a herceg a csomagolása, le a talppal előttük, és a kávék előtt is. Mindkét kávé nagyon jó, más, ez inkább ilyen kis csokoládésabb, süteményesebb, ez meg inkább ez a mandulás és szintén csokoládés íz, mivel mind a kettő sötétre van pörkölve. Megvett mind a kávé engem, úgyhogy nagyon tudom ajánlani. Jövök majd jövő héten a következő videóval, addig is iratkozz föl, nyomj egy lájkot, sziasztok!